Állati percek az Országos Állatvédelmi Alapítvány jóvoltából. Benne vagyunk a nyárban, és egyre több a szaporulat, akár a macskákat nézzük, itt főleg Csongrád megyében a macskák okoznak problémát, és ilyenkor gondolkoznak el a gazdák az ivartalanításon. De miért is fontos az ivartalanítás? Mi erről az önvéleménye? Hát az ivartalanítás az, ahogy ön is mondta, rendkívül fontos. Egyrészt állatoknál egészségmegőrző szerepe van, másrészt, amit ön is említett, hogy ilyenkor minden tele van, meg az újsághirdetések, a menhelyek tele vannak örökbeadandó állatokkal, tehát ez a felelős állattartásnak is a része, hogy nem hagyjuk az állatunkat feleslegesen szaporodni, ezzel saját magunkat is, meg hát az állatunkat is olyan helyzetbe hozva, ami esetleg komoly feladatok elé állítja az embert. A kutyáknál két tenyész időszak, egy tavaszi és egy őszi létezik. Macskák folyamatosan tavasztól őszig szinte tüzelnek, és úgy lehet számolni, hogy mondjuk, hogyha egy kutya is kétszer ellik, mondjuk egy kóbor kutya képes erre, nem egy tenyész kutya, amelyiknek szabályozott a utódlása. Tehát kétszer ellik, az minimum olyan 4-8 utódot jelent, macskáknál is körülbelül ennyivel lehet számolni, és akkor ilyenkor még egy macskáról, egy kutyával számoltunk, úgyhogy borzasztó szapora mindkét állatfaj, és ezért a megelőző ivartalanító műtéteknek rendkívül létjogosultsága van. Amit már említettem, van ennek egy egészségmegőrző aspektusa is, tehát hogyha valaki azt szeretné, hogy a nőstény macskája vagy a cukakutyája ne legyen 6-7-8 évesen esetleg emlődaganatokkal teli, vagy ne legyen neki súlyos problémákat okozó gennyes mélygyulladása, petefészek daganata, az már időben, esetleg kölyökkorában vagy növendékkorban ivartalanítja az állatát, és ezektől a betegségektől akkor mentesül az állat. Nézzük meg egy kicsit a kutyákat és a macskákat. Mikor érdemes őket ivartalanítani? Mi az a kor, amikor már el lehet végezni a műtétet? Ebbe is nagyon megosztanak a vélemények, még szakmai berkeken belül is, tehát valaki még az első ivarérés előttre teszi ezt az időpontot. Természetesen is kivételt képeznek a tenyészegyedek, akiknél a tenyészidőszak, vagyis hát a tenyészkor végeztével szokták ezeket a műtéteket kérni, idősebb korban 6-8-9 évesen, mikor már nem lesznek utódok, hiszen ezek az állatok azért vannak tartva, hogy megfelelő számú utódot hozzanak létre, de aki csak hobbi célból tartja ezeket az állatokat, ott ez a kölyökkor a legmegfelelőbb időszak. Tehát, ahogy említettem, rendkívüli mértékben megosztanak az állatorvosi vélemények is ebbe, tehát valaki még ivarérés előtt javasolja az állatnak az ivartalanítását, hogy ne is érje nemi hormonhatás ezeket az állatokat, és ezzel egy jó pár betegség idősebb korba, amiket említettem, kiküszöbölhető, de valaki azon az állásponton sok szakmai hivatkozás, hogy érdemes megvárni az első tüzelést, hiszen ez a hormonrendszernek a végleges állapotába is jelentős, vagy a kutyának, macskának a természetes, genetikailag meghatározott testméretét is befolyásolja a hormontermelés, az ivari hormontermelés. Leginkább elfogadott időpont az első tüzelés előtt, ez az 5-6 hónapos kortól kezdve, de természetesen, akinek már idősebb állata van, tehát több éves, nincs még elkésve, tehát bármikor lehet egy állatot ivartalanítani, természetesen kellő odafigyeléssel, hogyha az állat beteg, vagy esetleg valami olyan tudott szervi baja van, ami esetleg már felderítésre került, akkor ennek megfelelően olyan altatási módszer, olyan előzetes protokoll szerint, ami az ivartalanítási műtéteknek a kockázatát jelentősen enyhíti. És mivel köztudatban van, hogy ez egy általános, mindenki által elvégzett műtét, és rengeteg állatorvos csinálja, kicsit ugye a rangja is csökkent, de azért főleg a nőstény állatoknál ez egy nagyon komoly beavatkozás, hasügyi műtét, még akkor is, hogyha idézőjelben rutin műtétről van szó, tehát kellő odafigyelést igényel, kellő apparátust, szakmai hátteret, eszközparkot, tehát mint régen esetleg a csizmaszárba herült kandul, az már úgy gondolom nem 21. századi állatorvosi módszer kell, hogy legyen. Pont erről itt eszembe, amit ön is mond, hogy nagyon
nagyon sokan azért nem viszik ivartalanítatni kedvencüket, mert egyszerűen azt mondják, és tapasztaltam én is ugye állatvédelmi alapítvány szemszögéből, hogy sajnálják az állatot, és hogy nem tudják, hogy mi fog történni vele. Én úgy gondolom, hogy valamelyes jogos a félelem, tehát van, akinek már esetleg valamilyen betegség kapcsán, vagy műtét kapcsán rossz tapasztalata van, nem ébredt fel az állat, és esetleg a műtét után adottak olyan problémák, ami fatális simenetelbe torkolott, tehát ugyanúgy, ahogy mint embernél, vagy állattartóknál is, tehát minden műtét az kicsit olyan grandiózus képzeleteket szokott maga után hagyni, és félnek tőle az emberek. Természetesen jogos, tehát minden altatás hozzáteszem kockázattal jár, bármilyen jó kondiban van az állat, bármilyen fiatal, azért a kockázat ott van. Természetesen ez a kockázat enyhíthető egy megfelelő kivizsgálással, megfelelő monitorozással, megfelelő előkészítéssel, tehát így akkor jelentősen leredukálhatóak a kockázati tényezők. A másik pedig főleg a férfiaknál tapasztalom, nem tudom én miért, hogy nem nagyon szeretik főleg a kanállatokat ivartani, lehet, hogy magukra gondolnak, nem tudom én miből kifolyólag, tehát hogy inkább ne legyen ivartalanítva, csak a probléma, utána gondoskodni kell, meg milyen lesz az a kutya vagy a macska, amely ivartalan, már nem olyan vehemens, nem fogja úgy őrizni a házat. Ezek természetesen minden alapot nélkülöznek, tehát egy kifejlett ivarérett állat, hogyha elveszíti a nemi szerveit, lehetséges, hogy kicsit megváltozik a habitusa, de azért a feladatok elvégzésére például egy őrzővédő kutya esetén alkalmas lesz, nem beszélve arról, hogy esetleg vannak azért olyan vadászkutyák, sorolhatnék több fajtát is, például a Beagle, de a Bisley is, amelyeknek, ahogy bejön a tenyészidőszak, a kan változatai rendkívüli mértékben szeretnek elszögdösni, itt-ott szedik őket össze, éppen most két husky kutyám, aki több hétre elszökött, autóból esetesek, műteni kellett a lábaikat, tehát nem csak az, hogy az állat egészsége is veszélyben forog, hanem azért egy utcán kóborló állat az az emberi közösségre is veszélyt jelenthet, főleg ott az utcán, idegen környezetben azért lehet, hogy fél az állat, de lehet, hogy félelmi agresszió szempontjából, vagy a félelmi agressziót figyelembe véve haraphat is, tehát hogyha az ember be akarja fogni, akkor lehetnek ilyen atrocitások, és mivel remélhetőleg most már a mikrocsipes megjelölés is egyre több állatba belekerül, így a gazdája egy ilyen befogásnál komoly következmények elé néz, hogyha utcán kóborló állata van, netán még egy embert mart túra után van, komoly büntetéssel, nem kívánatos dolgok elé nézhet az ilyen állatát esetleg nem megfelelően tartó gazda, és ennek az egyik nézőpontja az, hogy az állat ivartalanítva azért tenyészidőszakban, mivel nem érik olyan erős hormonhatások, nem tekereg annyit, nem jár be akkora területet, tehát kankutyák esetében ez aztán ez hatványozottan. Kankutyák esetében amúgy is egy egyszerű műtét gyorsabban felépülne, tehát én minden férfi társamat csak arra buzdítom, hogy ha esetleg a hölgytag a családban már elhatározta, ne álljon ennek elébe. Ha már a felépülési időről beszéltünk, mennyi a felépülési idő? Természetesen függ attól, hogy milyen módszerrel, mekkora sebekkel jár, de általánosságban elmondható, hogy olyan 8-10 nap alatt teljesen felépül az állat mindenféle következmények, szövődmények nélkül. A műtét utáni napokon még valószínű bágyat nem úgy eszik az altatószerek hatása miatt, de ez 1-2 napig tart, és állatától függően azért 2-3 nap alatt teljesen felépül az állat, és amíg a sebe is olyan állapotba kerül, hogy már nem igényel komolyabb felügyeletet, tehát nem kell gallérozni, nem kell ruhát adni rá, az 8-10 nap. És most ugye a házi kedvenceken belül főként a kutyákról, macskákról beszéltünk. Ön esetleg találkozott már olyan különleges állattal, amit vittek önhöz akár ivartalanítani? Hát most nagyon felkapott a nyúl, tehát rengeteg nyúlpaciensem van, ráadásul a baknyulak, tehát a hímnyulak azok rendkívül agresszívak, tehát sokszor keresnek meg ivartalanításukkal, hogy nagyon vad és próbáljuk meg valamit tenni. Nyúlnál azért az altatás jóval kockázatosabb, tehát ott már komoly altatógépek
szükségesek, hiszen rákcsálóról van szó, tehát nem szabad, hogy aludjon egész nap vagy több napig, hiszen náluk az elességfelvétel az folyamatos, és egy ilyen műtét utáni több napi nemevés az akár elhulláshoz is vezet, de aztán a tengeri malactól egéren keresztül még ilyenre is volt példa, az ivartalanítás az szinte mindennapos dolog. Ezek voltak az Állati Percek. Készítette az Országos Állatvédelmi Alapítvány. www.országosállatvédő.hu